Kedves nézőink! 30 évvel ezelőtt, 1991. júniusában szabadtéri színpad nyílt a Széchenyi Városi Szabadidőközpontban. Az indulás nehézségeiről és az első nap színes eseményeiről mi is tudósítottunk. A következő percekben ezt az összeállításunkat vetítjük le ismét. Új kulturális létesítménnyel gazdagodott Kecskemét. A Villám Kft. Friss vállalkozása a Szabadidő Parkban június 30-án megnyílt szabadtéri színpad és mozi. A közel 1500 főt befogadó létesítményt a vízművállalattal közösen üzemeltetik, abban a reményben, hogy nyári programjaikkal sok kecskeméti polgár igényét tudják majd kielégíteni. Az elképzelésekről az ünnepélyes megnyitón Hollai Kálmán művészeti vezetővel beszélgettünk. Kicsit szomorúnak látom, művész úr. Sok gond volt az elmúlt hetekben, de mint minden Magyarországon az utolsó pillanatban elkészül, hát most nézzen körül. Egy új helyzet van Kecskeméten, 1000 éve nem volt szabadtéri színpad. Mint minden új, meg kell, hogy szokja a közönség, meg kell, hogy ismerje, meg kell, hogy tudja, hogy itt pénztár van, hogy itt szabadtéri színpad van. Kecskeméten egy új helyzet van. Hát most ennek az első lépéseit tettük meg ma, június 30-án. Hogyan állítottak össze a programot? Mi már az idén egy musical fesztivált szerettünk volna. Azt terveztük, hogy a Nemzeti Színházból lehozzuk a Godspell-t, hogy a Madách Színházból elhozzuk az István a királyt. Ebből a tervből csak a Rock Színház valósul meg, ők augusztusban hozzák a Jézus Krisztus Superstárt. Holnap a Honvéd Együttes az Antigónéval indított volna, ez is önmagá egy hagyományt teremthetett volna. Sajnos olyan az érdektelenség, hogy most jelen pillanatban a Honvéd Együttes nem tudjuk fogadni, de természetesen én ezt szeretném pótolni, mert láttam az előadást, csodálatos Novák Feri koreográfiája, fantasztikus a két egyfelvonásos, és nem szeretném, hogy itt ne játsszák el. Az embereknek egyre vékonyabb a pénztárcája. Önök mégis mit remélnek? Én a gazdaságtól nem sokat remélek. A fizetőképes kereselet Magyarországon azt hiszem, és remélem, hogy a mélypontján van. A mélypont mélypontján van. De pontosan az, hogy most ezen a mélyponton indítottuk el ezt a szabadtéri színpadi programot, ez kell, hogy az emberekben mégis valami bizalmat, bizalmat és optimizmust sugározzon a jövő felé. Ezek a gyerekek, akikkel most együtt dolgozunk az Oliverbe, most már 4 hónapja, és nem csak ez a 10 éves csapat, hanem a gyerekekért kell ezt tenni. Nekik már azt szeretnénk sugalni, hogy nekik már talán jobb lesz. Azon kedves nézőinknek, akik nem látták az ünnepélyes megnyitó programját, összeállítást készítettünk a szabadtéri színpad nyitóműsorából.